értéket adunk az időnek. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ami Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atyaisten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, a mostani Szent Misét elhunyt Ilonáért ajánlom fel. Szent Márk evangélista ünnepe van. Ő a tanítványok között az első volt, de nem tartozott az apostolok közösségéhez. Mégis valamiképpen egy szoros kapcsolat alakult ki. Az egyik evangéliumot és Pál munkatársaként az evangélium hirdetését kapcsoljuk az ő életéhez. A holtteste Alexandriában maradt, majd később Velencébe vitték, ő lett a Velencei Köztársaságnak a védőszentje, és ott nagy tiszteletet alakítottak ki vele kapcsolatban. A mi magyar egyházi gyakorlatunkban az ő ünnepéhez kapcsolódik a terméseknek, a vetéseknek a megáldása, húzaszentelésnek a szertartása. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepeljük az Úr szent titkait. Jézus Krisztus, akit elküldött az Atya, hogy gyógyítsd a töredelmes szívűeket, Uram, irgalmazz! Jézus Krisztus, aki eljött, hogy magadra szívjad a bűnösöket, Krisztus, kegyelmezz! Jézus Krisztus, aki az Atya jobbján ülsz, hogy közben jár értünk, Uram, irgalmazz! Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk! Istenünk, Te Szent Márk evangélistát kiválasztottad az evangélium hirdetésének fönséges hivatására. Kérünk, ne vejj minket tanításával, hogy hűségesen kövessük Krisztus példáját, ki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Szent Lecke Szent Péter apostol első leveléből. Szeretteim, egymás iránt valamennyien legyetek alázatosak, mert az Isten a kevélyeknek ellenáll, az alázatosaknak azonban kegyelmet ad. Alázkodjatok meg az Isten hatalmas keze alatt, hogy annak idején felmagasztaljon titeket. Minden gondolatotokat hagyjátok őre, mert neki gondja van rátok. Józanak legyetek és virrasszatok. Ellenségetek a sátán ordító oroszlán módjára ott kószál mindenütt, és keresi, kit nyeljen el. Erősen álljatok ellen neki a hitben. Minden kegyelem Istene pedig, aki Krisztus Jézusban az örök dicsőségre hívott meg minket, rövid szenvedés után ő maga fog majd bennünket tökéletesíteni, megerősíteni és megszilárdítani. Ő neki legyen dicsőség és uralom mindörökkön örökké. Amen. Szilvánus által, akit hűséges testvérnek tartok, röviden írtam nektek, hogy buzdítsalak titeket, és bizonyítsam, hogy ez az Isten kegyelme, amelyben éltek. Köszönt titeket a veletek együtt kiválasztott egyházi, itt Babilonban fiammal, Márkkal együtt. Köszöntsétek egymást szent csókkal, békesség nektek, akik Krisztusban éltek. Ez az Isten igéje.
Hadd énekeljem örökké Urunknak irgalmas jóságát. Hadd énekeljem örökké Urunknak irgalmas jóságát. Az Úr irgalmáról éneklek örökkön örökké, hűségedet nemzedékről nemzedékre hirdeti ajka. Így szóltál, Úr, irgalmam szilárdan áll mindörökké, valóban hűséged erős, miként a menny volt. Hadd énekeljek örökké Urunknak irgalmas jóságát. Magasztaljátok csodás tetteidet, ez az egek Ura, a szentek közösségében pedig hűségedet. A fellegekben van-e az Úrhoz hasonló, az Isten fiai között kimérhető az Úrhoz. Hadd énekeljem örökké Urunknak irgalmas jóságát. Boldog a nép, amely tud ünnepelni, az ilyen arcod fényében járhat, Uram, egész nap örvendeznek, nevednek, és felmagasztalják őket igazságod. Hadd énekeljem örökké Urunknak irgalmas jóságát. Alleluja, alleluja, alleluja. Mi a megfeszített Krisztust hirdetjük, Isten erejét és Isten bölcsességét. Alleluja, alleluja. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Márk könyvéből. Van az időben Jézus megjelent a 11-nek, és így szólt hozzájuk. Menjetek el az egész világra, és hirdessétek az evangéliumot minden teremtménynek. Aki hisz és megkeresztelkedik, az üdvözül. Aki nem hisz, elkárhozik. A híveket ezek a jelek fogják kísérni. A nevemben ördögöt űznek ki, új nyelveken beszélnek, kígyókat vehetnek a kezükbe, és ha valami mérget isznak, nem árt nekik. Ráteszik kezüket a betegekre, és azok meggyógyulnak. Jézus miután ezeket mondta nekik, fölvétetett a mennybe, és helyet foglalt az Isten jobbján. Ők pedig elmentek, és mindenütt hirdették az evangéliumot. Az Úr együtt munkálkodott velük, és az ige hirdetést megerősítette a jelek által, melyek kísérték őket. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvéreim, Szent Márk ünnepén az evangéliumnak azt a befejező néhány sorát olvassuk az ő írásából, evangéliumából, amikor a tanítványokat küldi Jézus az evangélium hirdetésére. Mielőtt ezt a részt, amit olvastunk, találjuk az evangéliumban, előzőleg Jézus szemükre veti a hitetlenségüket. Egyfajta szemrehányást tesz nekik, elmarasztalja a tanítványokat. Számos dolog miatt, hogy olyan bizonytalanok voltak a föltámadás után, annyi minden kétségeskedés volt közöttük. Már ez a számonkérés nem azt jelenti, hogy nem szereti őket, hanem inkább megerősíteni akarja a tanítványokat. Arra akarja őket sarkalni, hogy ezeket a bizonytalanságokat legyenek képesek fölülmúlni. Hiszen ez nem az az út, amelyen megtalálják, fölismerik a Jézussal való közösséget. És nem annyira az elmarasztalást kell ebben hangsúlyozni, hanem inkább azt a bátorítást, amikben ennek az ellenkezője, hogy Jézus milyen szeretettel igyekszik megerősíteni a hitüket. Vagy pedig fölmegy a tanítványokkal arra a helyre, azután felemelkedik a mennybe. Mielőtt a tanítványoktól elválna Jézus, akkor a küldésnek parancsát mondja nekik. Menjetek el az egész világra, és hirdessétek az evangéliumot minden teremtménynek. És hogy ez miért? Azért, hogy aki hisz és megkeresztelkedik, az üdvözüljön, mert aki nem hisz, az elkárhozik. Ez egy nagyon fontos útmutatás, és a tanítványoknak nagyon fontos feladat, hogy
nehogy valaki elkárhozzék. Nem azért, mert hogy ő nem talált rá az Istenre, hiszen a tanítás szerint, amit az evangéliumból megismerünk, abból azt látjuk, hogy minden ember a jóra való törekvésével, igyekezetével, a saját maga erejével eljuthat a hitnek egy olyan fokára, amit Isten elfogad. És az a sok-sok jóság, ami az emberi erőfeszítésekben van, az egy névtelen hitet és egy névtelen hívőt hordozhat. De azok számára, akik megismerték az evangéliumot, azok számára kötelesség ennek az evangélium örömhírnek a továbbadása. És nem attól kell félni, hogy azok kárhoznak el, akik esetleg nem ismerik meg saját hibáikon kívül, hiszen nem tehetnek róla az evangéliumot, hanem azoknak az elkározásától kell félni, akik megismerték és nem teljesítik ezt a parancsot. Az a hit, amit kaptak, az nem elég erős ahhoz, hogy hirdessék az evangéliumot, és ilyen módon kétségbe vonható az a hit is, amit megvallanak. A tanítványoknak a fáradozását csodákkal, ígéretekkel erősíti meg Jézus. A nevemben ördögöt űznek ki, új nyelveken beszélnek, kígyókat vehetnek a kezükbe, és ha valami mérget isznak, nem árt nekik. Láthatjuk ezeket a csodákat az első keresztény közösségeknek az életében, és egész biztosan hasonló csodákat ma is felismerhetünk a mi keresztény életünkben. Bár értelmezhetjük ezeket egyfajta képszerűséggel is, hogyha nem is szó szerinti vonatkozásban, de az életünk átformálásában hasonló erőket élhetünk át, mint amikor valaki megszabadul a gonoszságnak a békjóitól, a maga gyöngeségének, bűneinek a békjójától, és a szavak, amelyeket mond, az evangélium hirdetésében a maga újszerűségét hordozhatja. És ugye a különböző ártalmak azok nem vesznek erőt azon az emberen, aki ezzel a hittel Jézus mellett vállalja az evangélium hirdetését. Az evangéliumoknak a leírása egy későbbi időben történt, nem akkor, amikor ezek az események voltak, hanem visszaemlékezésből, illetve azokból a tapasztalatokból íródtak meg, mert az első keresztény közösségek megélhettek. És az első keresztény közösségeknek a tanúsága, amikor hozzákapcsolódik az evangélium utolsó néhány sora ehhez a részhez. Az Úr együtt munkálkodott velük. Az igehirdetésüket megerősítette a jelek által, melyek kísérték őket. Ezzel a bizonyossággal vállaljuk mi is Szent Márknak az mutatását, illetve a Jézussal való közösséget az evangélium hirdetésében, hogy tette ezt a Szent Márk is. Bátorítson bennünket Jézusnak a szava, hogy nem a magunk erejéből, hanem az ő erejéből képesek leszünk a hitünkről tanúságot tenni, és ez a hit ez gyümölcsöző lesz mindenki számára. Amen. Testvérem, kérjük Urunkat, mennyei főpásztorunkat, hogy Szent Márk és az apostolok közbenjárására hallgassa meg kéréseinket. Áld meg, Urunk, egyházadat, Ferenc pápánkat, Péter főpásztorunkat, a püspökeinket és papjainkat, hogy mindig az apostolok hite és buzgósága lobogjon szívükben. Küldj, Urunk, munkásokat aratásodba, hogy az evangélium világosságát az apostolok lelkesedésével terjesszék az egész világon. Árazd, Urunk, áldásodat a népek vezetőire, hogy békesség és szeretet uralkodjék az egész világon. Áld meg, Urunk, népünk szorgalmas munkáját, tartsd távol az elemi csapásokat, hogy bőséges kenyér legyen minden család asztalán. Végül engedd, Urunk, hogy elhunyt Ilona testvérünk, szeretteink
és minden szeretteink már most és majdan a mi és az apostolok boldog társaságának örvendessünk. Hallgass meg, Urunk, hívvel fakadó kéréseinket és teljesítsd reményünket. Hiszük és reméljük, hogy ami javunkra válik, megadod nekünk, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Áldott vagy, Urunk, mindenség Isten, mert a Te bőkezűségedből kaptuk a kenyeret. Felajánljuk neked, mint a föld termését és az emberi munka gyümölcsét, ebből lesz számunkra az élet kenyere. Áldott legyen az Isten. És a víztitkát a részesünk annak istenségében, aki kegyesen részese lett emberségünkben. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a Te bőkezűségedből kaptuk a bort. Felajánljuk neked, mint a szőlőtő termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra a lélek itala. Áldott legyen az Isten. Alázatos lélekkel és töredelmes szívvel kérünk, Urunk Istenünk, fogadj el minket, és legyünk kedves szentelt áldozatunk. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Urunk Istenünk, Szent Márk dicsőséges emlékezetét ünnepelve bemutatjuk neked a dicséret áldozatát, és könyörögve kérünk, az evangélium hirdetését szüntelenül tartsd fönn egyházadban, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. Mert megadtad egyházadnak, hogy az apostolok szilárd alapján álljon. Te szentséged örök jeleként maradjon fönn itt a földön, és tanúságot tegyen a mennyek országáról minden népnek. Ezért az angyalok egész seregével együtt, most és mindörökké zengjük, és hálás szívvel mondjuk: Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene. Dicsőséged betölti a mennyet és a földet. Hozsánna magasságban, áldott jöjjön az Úr nevében. Hozsánna magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezé vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Csora után ugyanígy kezé vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Ime hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, és hittel vagy feltámadásra.
fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjts egybe a Szentlélek minnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessel szeretetben, Ferenc pápánkkal, György püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokra, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket a szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, kik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesé lehessünk az örök életnek, és dicsőít magasztaljunk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele, és ő benne a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben. Minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és Isten tanítása szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, vagy kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, s üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom néktek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, s add meg teljes egységét, aki az és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És az lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség közöttünk. Isten báránya, Te elveszed a világ bűnét, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, adj nekünk békét. íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az én lelkem. Édes Jézus, neked élet. Édes Jézus, neked való. Életemben
lelke, szentelj meg engem. Krisztus teste, üdvözíts engem. Krisztus vére, ihless meg engem. Krisztus oldalából kifolyó víz, most tisztára engem. Krisztus készenvedése, erősíts engem. Ó édesem Jézus, hallgass meg engem. Szent sebeidbe rejtsd engem. Ne engedd, hogy elszaladjak tőled. A gonosz ellenségtől oltalmazd engem. Halálom óráján hív magadhoz engem. Hogy szent szavad, és szentjeiddel dicsérjelek téged, mindörökkön örökké. Amen. Könyörögjünk! Add meg, kérünk, mindenható Istenünk, hogy szenteljen meg minket ez az ajándék, és segítsen, hogy hűségesek legyünk az evangéliumhoz, melyet Szent Márk hirdetett Krisztus a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Menjetek békével, szolgáljátok Istent és embertársaitokat szeretettel. Oltalmad alá futunk, Istennek szent anyja, könyörgésünket megnevesd szükségünk idején, hanem oltalmazd meg minket, nem veszed el tőle, mindenkor dicsőséges és áldott szűz. Mi asszonyunk, míg hozzájárunk, viszont szólunk, engesztelj meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak, mutasd meg minket szent fiadnak. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig menj és seregek veszélyre, a sátánt és a többi gonosz szellemet, kik a lelkek vesztéren körüljárnak a világban, Isten erejével, taszítsd vissza a kárhozat helyére. 150. éneket énekeljük, Uram Jézus, légy velünk! Uram Jézus, légy velünk! Mi egyetlen örömünk, nálad nélkül eserűség, itt a földön életünk. Ó, egyetlen örömünk, Uram Jézus, légy velünk! Bónum TV. Értéket adunk az időnek.